Sziasztok, én Geri vagyok, és ebben a videóban az R-kocka és a Speedcube Shop jóvoltából beszeretném nektek mutatni a MOLYU 2020-as új 3x3-as Rubik kockáját, az RS3M-et. A csomagolás a standard MOLYU csomagolás, vagyis vastag papírdoboz, külsején láthatjuk a kockát, illetve egy kisebb leírást a gyártó honlapjával feltüntetve. A doboz tartalmát három dolog teszi ki, a legtetején megtaláljuk a kocka tartozékait egy kisebb kék dobozban, majd látunk egy kocka standard, amivel a kockánkat az asztalon szépen tudjuk tárolni, illetve a csomagolás alján pedig megtaláljuk magát a kockát nylon csomagolásban. A kocka tartozékos dobozában sok mindent elrejtettek. Itt találunk többek között egy csavarhúzót a kockában lévő csavarok hosszának beállításához, kis műanyag alkatrészeket, amikkel a rugók erősségét tudjuk állítani 9 fokozatban, egy kétnyelvű kezdő kirakási útmutatót, egy kétnyelvű kezelési utasítást a rugók és a csavarok beállításához, illetve a kocka rekorderének és a kocka designerének az aláírását. Most pedig nézzük magát a kockát. A kocka, mint azt mondtam, nylon csomagolásban van, nem csak úgy be lehet rakva a dobozba. A kocka egyáltalán nem nehéz, viszonylag átlagos versenykocka súlya van, ami 145 g, külseje ABS műanyag, 5 Wh/5 mm-es méretekkel rendelkezik. A típus a sticker lesz, azaz matrica nélküli, hiszen a kocka színei műanyag lapokon vannak rajta és nem matricákon. Lekerekített dizájnnal rendelkezik, a felületére tapadásgátló réteget raktak, így gyors forgatás közben sem fog kiesni a kezünk közül. Előnye még, hogy kettős antipop rendszerre van felszerelve, ami a kocka gyors forgatása közben is szétesését hivatott megakadályozni, illetve a forgatási hibákat is kijavítja bizonyos mértékig. A kockában 48 darab mágnes található, ami megakadályozza azt, hogy egy környi fordulásnál ne forduljon tovább véletlenül az érintett sor. Az alábbi két videón látható is a kettő között a különbség. Gyors forgatásnál ez kifejezetten előnyös, mivel kisebb lesz az esélye annak, hogy megakad a forgatás a rosszul álló sorok miatt. A kocka azonban még egy ezeknél is érdekesebb, főleg a haladók javára megalkotott lehetőséget is tartalmaz, a rugók állíthatóságát. Minden Rubik kocka belseje a képe látható, vagy ahhoz hasonló rendszerre épül, ezek rugókat tartalmaznak, amiket beállítva, tehát megfeszítve vagy engedve, a forgatáshoz szükséges erő mennyiségét tudjuk szabályozni. Ennél a kockánál lehetőségünk van ezt 9 fokozatban megtenni, a videó elején bemutatott műanyag alkatrészekkel. A kockát igazából mindenkinek ajánlani tudom, kezdőknek és profiknak egyaránt, hiszen rendkívül kényelmes és jól használható, emellett gyors és sok funkcióval rendelkezik. Ha kedvet kaptál a kockához, akkor a leírásban lévő linkekre kattintva az rkocka.hu-ról vagy a speedcube.hu-ról már is megrendelted, és néhány napon belül már döntheted is a rekordokat vele. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor dobj egy lájkot, illetve ha szeretnél még hasonló tartalmakat, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le semmiről. Én Geri voltam, sziasztok!